Köszöntök mindenkit, én Kocsisen Brigitta vagyok. Újra jelentkezik a Novum, az Innováció, a Tudomány és a Technológia magazinműsora a 21. században. Igazi példaképeket mutatunk ma be, legyen szó a magyar ipar úttörőiről, a tudományos kommunikáció nagyjairól, vagy éppen a 2014-es év hivatalosan díjazott példaképeiről. De nem is fecsegek tovább, inkább mutatom, hogy mi lesz a mai adásban. Sorsok és találmányok. Rendhagyó kiállítás a Közlekedési Múzeumban. A tudomány kommunikáció titka. Átadták az év ismeretterjesztő tudósa díjat. A vízdiplomata. A TEDx Üd Budapest színpadán Molnár Kata. Akikre érdemes felnézni. A 2014-es év példaképei. Az első magyar számítógép feltalálója, a magyar alumíniumipar úttörője, vagy éppen a kriptontöltésű izzólámpa feltalálója. Csak néhány a tudománytörténet kiemelkedő alakjai közül, akikre munkásságuk mellett tragikus sorsuk miatt is emlékeznünk kell. A Magyar Műszaki és Közlekedési Múzeum kiállítása azok előtt rója le tiszteletét, akik alkotásaikkal, szellemi termékeikkel nagymértékben hozzájárultak hazánk ipari kultúrájához, származásuk miatt azonban meghurcolták őket. Selényi Pál, Bíró László, Szili Pál, Hiller József és kortársaik, akik sokban hozzájárultak a tudomány fejlődéséhez. Fizikusok, feltalálók, orvosok. Életpályájuk különböző, tragédiájuk azonban egy. Származásuk miatt üldözöttekké váltak. Az alapvető koncepciónk az volt, hogy változatos életutakat tudjunk bemutatni. Olyanok is vannak benne, akik már a holokauszttal kapcsolatos első törvények, tehát az első zsidó törvények után elhagyták az országot, de olyanok is, akik végig itt élték meg Magyarországon a holokausztot, és többen olyanok is, akik sajnos haláltáborokban vagy koncentrációs táborokban pusztultak el. Bíró László még nem volt 18 éves, amikor besorozták az első világháborúba, majd megszökött onnan. A két háború között foglalkozott újságírással, szobrászkodott, festett, sőt, még autóversenyzőként is ismerté vált. Úgy tartjuk számon, mint a golyóstól feltalálóját. Maga a golyóstól az már egy félig meddig létező találmány volt akkoriban a 30-as években, amikor ő ezt tökéletesítette, és világszerte az ő találmánya lett igazán híres. Ő 1936-ban újságíróként egy nyomdai látogatásakor ismerte föl, hogy ez egy milyen hasznos találmány lenne, és 2 évvel később, 1938-ban ezt szabadalmaztatta is. Viszont ebben az évben jelent meg az első zsidó törvény is, aminek hatására ő el is hagyta az országot. Párizsban dolgozott egy rövid ideig, majd Argentínába emigrált, és ott tovább dolgozott a golyóstolnak az elvén. Bródy Imre fizikusnak készült, azonban származásának köszönhetően élete tragikusan végződött. Bár érdemei miatt mentességet kapott volna, mégis ragaszkodott hozzá, hogy családjával egy sorsra jusson. Végül Auschwitzban lelte halálát. Kiváló fizikus volt, a Budapesti Tudományi Egyetemen végzett, 1918-ban doktorált, és az ő neve ugye onnan ismert, hogy a kripton töltésű izzólámpa egyik feltalálója a tungstromnál. A 20. század legjelentősebb kísérleti fizikusát, Selényi Pált munkaszolgálatba vitték, fiait pedig 1943-ban megölték. A legjelentősebb felfedezése az a fénymásolás elvének a feltalálása volt, amelyről itt látható is például kapcsolási rajza berendezéséről, egy képátvívő berendezést dolgozott ki. 2 évvel azt megelőzően, hogy az Egyesült Államokban ezt szabadalmaztatta volna egy olyan feltaláló, aki éppen Selényi munkásságát vette alapul a saját kutatásaihoz. Tehát a xerográfia elvét találta föl tulajdonképpen Selényi Pál, de emellett a vörösfényre érzékeny fotocellák kifejlesztésében is komoly munkát végzett. A fényképezőgépekben mind a mai napig olyan fénymérő berendezést alkalmaznak, amelynek az elvét gyakorlatilag ő találta föl. Kozma László szintén egyik kiváló magyar mérnökünk. Zsidó származása miatt őt is megkurcolták a holokauszt idején. Két tábort is megjárt, a Günzkircheni, illetve a Mauthauseni táboroknak a borzalmait kellett átélnie. És nagyon érdekes vele kapcsolatban elmondani, hogy kiállításunk interaktív része is hozzá kapcsolódik, mert amellett, hogy itt egy félszobányi területet elfoglaló elektromechanikus számítógépet láthatunk, amelyet ő tervezett. Amellett a táborban például egy olyan terveket készített, egy telefonközpont terveit készítette el, amelyet érintőképernyős technikával is látható múzeumunkban, kiállításunkban.
Édesapja, édesanyja, három testvére halt meg származásuk miatt, lányainak pedig bujkálnia kellett. Ő ugyan túlélte, de még a Rákosi érában is meghurcolták. Kiváló alkotások, felejthetetlen nagyságok, életpályák, sorsok, melyek tragédiába fulladtak. Főhajtás ez a kiállítás nem csak a magyar ipar nagyjai, de a több ezer zsidó származású, iparban dolgozó ember előtt is. A Novum műfaját tekintve tudományos ismeretterjesztő műsor. Célunk az, hogy közérthető formában adjunk hírt hétről hétre a legfrissebb tudományos eredményekről. Tanulni persze nem szégyen, így aztán elindultunk, hogy megkérdezzük a téma legkiemelkedőbb szakértőit, hogyan kell jól kommunikálni a tudományról. És hova máshova mehettünk volna, mint a Tudományos Újságíró Klubja által alapított az év ismeretterjesztő tudósa díj átadására. A tudományos gondolkozásmód terjesztése, a tudomány eredményeinek és társadalmi életben betöltött szerepének ismertetése. Ezt találjuk definícióként, ha az interneten rákeresünk arra, hogy tudományos ismeretterjesztés. És hétről hétre mi is ezzel próbálkozunk a Novumban. De vajon mit gondolnak erről a legkompetensebb szakemberek a Tudományos Újságíró Klubjában és a Tudományos Ismeretterjesztő Társulatnál? Professzionálisan, most már a modern technika segítségével megpróbáljuk egyes embernek tudásanyagát, vagy egy generáció tudásanyagát továbbadni, kiterjeszteni. Mert a tudás nagyon szűk körben jelentkezik, egy ember agyában, és onnét terjed tovább. Ez a továbbterjedés, ez az igazi ismeretterjesztés. Képzeljük el, hogy a tudás egy információs folyó. Az egyik parton születnek a kutatási eredmények, a másik parton pedig ott az állampolgár, aki nem feltétlenül járatos tudományos témákban. Az ismeretterjesztőnek az a feladata, hogy kommunikációs hidat állítson a két part közé. A tudós embernek van egy tolvajnyelve, amelyet tud, amely nyelven beszélgetnek egymás közt, publikálnak egymás közt, de ezt a társadalommal megosztani a legnehezebb. Megítélésem szerint a elektronikus médiában tudományt terjeszteni a legnehezebb formál. Nem könnyű a dolga egy tudományos újságírónak, műsorkészítőnek. Otthon kell lennie a tudományban, ismernie kell a kutatók észjárását, értenie kell az összefüggéseket, és képesnek kell lennie mindezt közérthetően, de nem lebutítva tálalni. Ezért a nehéz és fáradtságos munkáért a tudományos újságírókat már hosszú évek óta díjazza az MTA. A Tudományos Újságírók Klubja viszont úgy érezte, hogy nem csak a tudománnyal foglalkozó média szakembereket, de az ismeretterjesztésre időt és energiát áldozó kutatókat is díjazni kellene. Így született az Év Ismeretterjesztő Tudósa díj, melyet 2014-ben Veneciáner Pál és posztumusz elismerésként Ponori Török Aurél kapott. Lényegében arról van szó a tudományos ismeretterjesztésben, hogy megpróbáljuk közérthetően, mindenki számára érthetően elmondani azt, amit csinálunk. Veneciáner Pál biológus, biokémikus, a molekuláris biológia professzora. Kiemelkedő tudományos munkája mellett elkötelezett ismeretterjesztő. Számos nagy közönségnek szánt könyv és cikk szerzője, tudományos műsorok gyakori szereplője. Azt kell mondanom, hogy a tudósok nagy része alkalmatlan az ismeretterjesztésre. Ezzel nem akarom a saját érdemeimet hangsúlyozni, de tény az, hogy túlságosan ragaszkodunk ahhoz a nyelvhöz és ahhoz a világhoz, amiben élünk, és ez a laikus számára nagyon nehezen megfogható. Tehát tulajdonképpen a legjobb tudomány népszerűsítik azok újságírók. Visszajutottunk tehát a tudományos újságírókhoz, és ahhoz, hogy az ő felelősségük az ismeretterjesztés. De vajon van-e erre igény, érdeklődés? És egyáltalán van-e szükség olyan típusú műsorokra, mint a Novum? A Novum mondhatni hiánypótló, nem mondhatni, hanem valóban így van, mert a közszolgálati médium palettáján kevés ilyen műsor van, amelyik a tudomány, az ismeretterjesztés, az innováció, a közoktatás kérdéseiről ilyen széles merítésben, ilyen átlátható módon és ekkora közönségnek időről időre, magazinszerűen, heti rendszerességgel tud ismereteket átadni.
A néző imádja, hogy ismereteket szerezzen, és ezt ennek kéne szolgálatába állítani a Duna Televíziót is. A posztumusz díjazott Ponori Török Aurél egyébként igazi iskolateremtő tanáregyéniség volt. Sok-sok később elismert csillagász nevelkedett a szárnyai alatt. Könyvei, újságcikkei máig őrzik emlékét. Mi most egy korábbi beszélgetés részletével tisztelgünk a tavaly elhunyt tudós előtt. Krisztus előtti talán 5.-6. században a zsidó nép egy része eltért a Jehova áldozatoktól, és a holdat kezdte tisztelni. És akkor Izajás proféta dühösen neki rontotta a nőknek, hogy hát miért neki a pogány istennő. És erre azt mondták, mert az ég királynője, amikor tömjént és egyéb áldozatokat gyújtottunk neki, akkor nekünk jó volt a sorsunk, de aztán külső és belső bajok jöttek ránk, és attól kezdve megint őt kezdtük tisztelni, és íme jó lett a sorsunk. És ezt tudták férjeink is, hogy az ég királynője az segít minket. Gondolkodtak-e már azon, hogy lehet-e igazságosan osztozni egy folyóvizén? Vagy hogy miképpen válhat a víz egyszerre konfliktus forrásává és a béketeremtés eszközévé? És azon gondolkodtak-e már, hogy mégis hogyan nézhet ki egy húsvér-víz diplomata? Nos, ezekre a kérdésekre mind-mind választ kaphatnak az elkövetkezendő percekben. Kapcsoljuk Molnár Katát a TEDx Youth Budapest színpadáról. Idézd fel azt az embert, akinek a közvetlen környezetében élsz. Valaki olyat, aki meghatározó az életedben. Gondolj például a szomszédokra. Nem a kultikus teleregény szereplőire gondolok, hanem a te saját szomszédaidra. Milyen egy jó szomszéd? Szerintem olyan, akihez be lehet kopogtatni, ha épp nincs tej a hűtőben. Vagy ha elmész otthonról, akkor rá lehet bízni a kutyát, locsolja a virágokat. Szóval lehet rá számítani. Ki az, aki látott már ilyen jó szomszédi viszonyt? Vagytok egy páran a közönségben. Gondolom, hogy van olyan is, aki egy kicsit más típusú szomszédi viszonyról tudna beszámolni. Molnár Kata egy egészen különleges szomszédi viszonyt boncolgatott a TEDx Youth Budapest színpadán. Ő ugyanis munkája során a vízdiplomácia kérdéseivel foglalkozik szomszédos országok között. Előadása fő üzenetének a víz és az élet fontosságát tartja, ami szorosan és bonthatatlanul összefügg, hiszen a víz életadó erőforrás. A víz minden élet alapja. A folyók úgy fonják be a földet, mint a vér a testet. De a vízkészletek minősége a világon romlik. És a mennyisége is problematikus, vagy túl sok, vagy túl kevés. És ez mit jelent az országok számára? Éhínséget, betegséget, társadalmi egyenlőtlenségeket, káoszt, konfliktust. Az országokon átívelő folyók közötti együttműködésről beszéltem, mert ez egy nagyon nagy probléma a világban, és van egy-két olyan nemzetközi folyó, amivel az elmúlt években foglalkoztam,
így a Nílus is a Jordán folyó, és az ezeken a folyókon való konfliktus helyzetekről beszéltem. Kata kutatta a nílusi vízszabályozást Etiópiában, és elemzőként vízjogi egyezmények alapelveivel is foglalkozott. Jelenleg Izrael, Palesztina és Jordánia közös kincsének a Jordán folyónak rehabilitációját támogatja. Nemzetközi fejlesztés és menedzsmentet tanultam egy svéd egyetemen, és akkor találkoztam a tanulmányaim során ezzel a témával, aminek vízdiplomácia a neve, és eldöntöttem, hogy ezzel szeretnék foglalkozni, és így kerültem kapcsolatba kutatáson keresztül ezekkel a témákkal is. A vízdiplomácia az országok közötti vízgazdálkodással, vízelosztással foglalkozik tudományos alapon. Megpróbál közvetíteni, jó szomszédi viszont kialakítani az államok között, olyan eszközökkel, mint például a nemzetközi vízjog, a közös intézmények létrehozása, vagy az országok közti párbeszéd szorgalmazása. A folyón való együttműködés nem csak egy politikai kérdés. Itt kultúrák, vallások találkozásáról is szó van. Ez az üvegvíz, amit lapított mellettem az előadás során, ez pont egy ilyen szent helyről való. A Jordán folyó ugyanis, és az a hely, amit láttok mögöttem kivetítve, Jézus keresztelkedési helyének a helyét ábrázolja az archeológusok szerint. És ez nem csak keresztények, hanem muszlim és zsidó embereknek is a szent helyét jelöli. Így válik a vízügye egyszerre ökológiai, földrajzi, politikai, kulturális és vallási kérdéssé. És ebben a kaotikus kérdéskörben segít rendet tenni a vízdiplomácia. A vízdiplomácia tehát rendezi a káoszt. Együttműködésre próbálja a különböző feleket bátorítani, szorgalmazni, ami természetesen nem egy egyszerű feladat, de olyan perspektíva is léptékváltásra bátorít, amiben meg kell látni azt, hogy hogyan alkot a rész és az egész egységet. Hiszen minden egyes vízcsepp, minden egyes vízkristály alkotja aztán a folyót. Mint ahogy mi egyének is, a közösségek és a társadalom része vagyunk, úgy vagyunk a természet része is. És mindannyiunknak közös felelőssége az, hogy áramlásban tartsuk a világot. Én ezt úgy teszem, hogy a folyókat próbálom áramlásban tartani. Mert én azt szeretném, hogy mi is és a következő generációk is bele tudjunk lépni a folyókba. Köszönöm. Gyermekkorban a szülők, később a tanárok vagy a kortársak válhatnak példaképpé. Egy közelmúltban végzett felmérés szerint pedig még a felnőttek 40%-ának is van példaképe. Egy népszerű popsztár vagy egy eredményes sportoló mellett persze más példaképek is felbukkanhatnak. A Példakép Alapítvány olyan sikeres fiatalokat gyűjt össze, akik saját ötleteikre alapozva jól működő vállalkozást építettek. Éppen ezért példaképként állhatnak saját korosztályuk és a következő generáció előtt. Az alapítvány egy versenyt is hirdetett köztük, melynek végén egy gálaest keretében osztották ki a zsűri és a közönség díját a 2014-es év példaképeinek. Érdemes kitartónak lenni, érdemes szorgalmasnak lenni, érdemes gondolkodni, kreatívnak lenni. Igazából nem kell másra nézni, azt kell csinálni, amit az ember szeret, és előre fele kell menni. Azt gondolom, hogy valaki szeret valamit csinálni, és hisz abban, hogy ez sikeres lesz, akkor azt tűzön-vizen vállalni kell, és küzdeni kell érte. Nagyon fontos, hogy kitartsunk az álmaink mellett, és véghez vigyük, amit kitaláltunk. Ezt gondolják azok a sikeres fiatalok, akik kitartásukkal és szorgalmukkal alapozták meg hazai és nemzetközi ismertségüket. Díjnyertes borász, könyvkötő manufaktúra tulajdonos, világszerte ismert órakészítő, sikeres tájépítész, vagy éppen betondizájner. Csak néhány példa, hányféle területről érkezett nevezés az országos népszerűséggel és milliós díjakkal járó példakép pályázatra. Idén is 40 év alatti fiatal vállalkozók jelentkezhettek, közülük pedig neves szakmai zsűri választotta ki azt az 50 példaképet, akikre január közepéig lehetett szavazni. Azt tapasztaltam a munkám során, hogy a fiatalok egész egyszerűen nem tudják, hogy merre tartsanak, nincsen jövőképük, nincsen példaképük, nincsen olyan életút előttük, amit követhetnének,
És azt gondolom, hogy nagyon fontos megmutatnunk azt, hogy Magyarországon is lehet boldogulni. És sokan azt mondják, hogy közhely, de én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon fontos látni azt az utánunk következő generációknak, hogy itthon, vállalkozóként nagyon-nagyon sok területen lehet sikert elérni. Másrészt pedig ez is egy nagyon fontos dolog, hogy a fiatal vállalkozók megkapják azt a média figyelmet és általában társadalom által figyelmet és ismertséget, ami őket megilleti, hiszen hihetetlen súlyt képviselnek ők a gazdaságban, a kis és középvállalkozások foglalkoztatják az alkalmazottak több mint 2/3-át, és mégis nagyon kevés szó esik ezekről a sikerekről. A Példakép Alapítvány jóvoltából azonban már második alkalommal kerülnek reflektorfénybe ezek a fiatalok. Példaképre pedig igenis szükségünk van. Fiatalkorban ezek többsége színész, élsportoló, vagy éppen olyan popstár, mint Király Linda és Király Viktor, akik a Példakép Gála meghívott vendégei voltak. Az év példaképe versenyjelöltjei azonban másban jók. Katona Gergely például olyan különleges mikroszkópokat épít, amelyeket a világ legjobb tudósai használnak. Ez egy olyan mikroszkóp, amit mi fejlesztünk, ami elsősorban nagy kutatásra alkalmas. Tehát az a fő előnye, hogy az élő szövetben, az élő testbe akár bele lehet vele látni, viszonylag mélyen, és lehet látni az ott működő folyamatokat. Elsősorban az a nehéz, hogy hogyan hatoljunk bele a szövetbe, mert hát nyilván egy vékony petri csészében mindenki tud szép éles képeket csinálni. Sokkal nehezebb éles képeket csinálni az ember mondjuk vastagabb szóróközegen keresztül próbál meg képet alkotni. Pedig elengedhetetlen, hogy pontos képet alkossunk arról, milyen környezetben akarunk érvényesülni. Sokszor nem kevés bátorságra van szüksége annak, aki az óriások földjén szeretné megvetni a lábát. Én mechanikus órákat készítek, restaurálásokkal kezdtem a szakmát, nagyon sok hiányzó, illetve törött alkatrészt pótoltam, illetve újra készítettem, gépészmérnökként meg is tudom tervezni ezeket a mechanizmusokat, így be tudtam kerülni abba az elit társaságba, a független órakészítők akadémiájába, ami egy svájci székhelyi szervezet, és az olyan órásokat tömöríti, akik voltak képesek A-tól Z-ig megtervezni, illetve elkészíteni egy órát. Áron pedig képes erre, egyedi óráit a világon mindenhol ismerik és keresik. Minden nap azért dolgozom, hogy jobbat tudjak nyújtani, és megfeleljek a saját magam által támasztott elvárásoknak. Ezt már a verseny közönség díjasa Szalai Nóra mondta, aki szerint a dolog úgy kezdődött, hogy egyszerűen valami mást akartak csinálni egy igencsak népes piacon. Egy nyelviskolaként indultunk, és az volt az alapötletünk, hogy egy teljesen más nyelviskolát fogunk létrehozni, mint ami akkoriban divatos volt, hogy bevett volt Magyarországon. Kis csoportokba tanítottunk, saját magunk készítettük a tananyagokat a diákjainknak, és ennek volt egy kiegészítő szolgáltatása, az 5 perc angol, és egy idő után azt vettük észre, hogy ez az ingyenes kiegészítő szolgáltatás túlnőtt az alapvállalkozáson a nyelviskolán, és így fokozatosan fejlesztettük ki a termékeinket, és végül 10 év után döntöttük úgy, hogy maradunk a kreatív tananyagok gyártásánál, és ennek szenteljük az életünket. És hogy 10 év sok vagy kevés, az csak nézőpont kérdése. Ráadásul egy vállalkozás beindítása gyakran buktatókkal jár, és a siker csak lassan születik meg. De a jó példa ereje felbecsülhetetlen. A fiataloknak azt kell látni, hogy van egy generáció, aki hozzájuk nagyon közel áll. Nincsen olyan generációs szakadék, mint az idősebb vállalkozókkal, tehát mi tudjuk nekik igazából megmutatni azt, hogy közel vagyunk hozzájuk, ha nekünk sikerült, nekik is sikerülhet. Olyan nincs, hogy valaki belevág egy vállalkozásba, és akkor minden simán fog menni, azonnal dől a pénz, és rengeteg vevő, és siker lesz. Ki kell tartani, mindig lesznek buktatók, vannak, de pont ez lesz izgalmassá. Habár nagyon sok lemondással és sok munkával jár, de a végén, hogyha megvan az a szakmai elismerés, ami a munka gyümölcse, illetve később ugye a széles körben való elismerés, az mindenképpen megéri. Nagyon sok minden viszi az embert előre. Részben az, hogy mindig jobbat akar csinálni, mindig el akarja érni a legtökéletesebb és a legjobb és a legszuperebb berendezést, és
Hát az is nagyon előre viszi az embert, a környezet, amit felépítettünk. Néha ugye elgondolkodtam azon, hogy mit csinálnék, ha nem kéne dolgoznom, és arra jutottam mindig, hogy ugyanezt csinálnám, mert olyannyira szeretem csinálni. Aki pedig úgy érzi, vállalkozása jó például szolgálhat másoknak is, figyelje a Példaképek Alapítvány híreit és nevezzem, hiszen 2015-ben is keresik az év példaképét. Mai műsorunk véget ért, de jövő szombaton újra várom Önöket egy olyan új magyar fejlesztésű ügyességi játékkal, amit a Lenz törvény inspirált. Adásainkat természetesen addig is visszanézhetik a Duna TV videótárában, vagy a www.novumtv.hu oldalon. Érdemes lájkolni a Facebook oldalunkat is, ahol már hétközben eláruljuk, mivel készülünk szombatra. Észrevételeiket, kérdéseiket pedig várjuk e-mail címünkre, az info@novumtv.hu-ra. Én szép és szerelmes napot kívánok mindenkinek, viszont látásra!